Szóval milyen ötleteid vannak, hogy támogassa a mi diákszervezetünket új, innovatív ötletekkel? Kérem, mondja. Én azt szeretném, hogy minden MKT-snak legyen egy kiskacsája, mert annyira cukik, és én nagyon ellenzem, hogy megegyük őket, és nekem már ki van találva az ötletem, hogy velem fog élni, az ágyamba fog aludni, és Dagobertnek fogják hívni. Tartsuk meg a termopülai csatát az E3-as előadójába. És marha jó lenne, higgyétek el! Szerintem tartsunk fent egy kaktuszleveldét, és akárhányszor valaki elront valamit, szúrjuk fel a kaktuszt a farába. Kérhetek telefonos segítség? Elnézést, csak picit kijött a herpeszem. Vagy kezdhetjük? Jó. Katapultok helikopterekbe. Na, ez milyen király, nem? Anya, mi az, hogy innovatív? Legyenek tematikus droghetek. Bolé! Jobb vagy? Mutasd meg! Jelentkezz bátran!